És hogy mi fog ma történni a műsorba, kedves nézim? Igen, te ott, kedves nézim, az első sorba eltaláltad. Oh yeah, ma is egy sörtesz fog következni. Méghozzá nem más, mint a Velsenburg Beernek az ezüst színű dobozos változata. Szavaztok, szavaztok, újra itt vagyok, ez pedig a Mindenemi Sör és Karesz. A mai műsorban a Velsenburg Beer nevezetű sörnek fog a tesztje következni, ami egy ezüst színű dobozos produktum. Ugye arany színű dobozos változatot már teszteltem, ennek 4%-os a alkoholtartalma, így néz ki a doboz. Kellemes ezüst színű, ezen is megtalálható egy ilyen kellemes kis oroszlános motivum, mint általában a... De azt figyeltem meg inkább, ez az alapabb söröknél jellemző, így Magyarországon, amikre ezt ráteszik. És hát megjelenül, hogy Auskristályjárem Wasser, azaz elméletileg ez egy kristályvízből, hehe, jó poén volt, tudom, forrásvízből előállított produktum lesz, kedves nézőim, ugye, ahogy említettem, 4% alkoholtartalma, fél literes maga a doboz, világos sör, összetevők, víz, apamaráta, disznótáp, komló, gyártja, borsodi sörgyár Kft. És ezt is a Spárba, vagy sem mondjam, a Spárba szereztem be nektek tesztelésre. Úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz. Meglátjuk, nem mondok semmit előre, még nem kóstoltam soha ezt a sört. Fogyasztási hőmérséklet 5% körül, igen, yeah, ügyes vagyok. 5 fok körül érdemes korsolni, vagy lágeres pohárból, ugye ez egy alsó erjesztésű láger sör lesz. Most már a magyaroknál, ahogy mondhatnak, a világos sörök családjába tartozik. Lássad, hogy világos sör, kedves nézim, ugye. Ahogy mondani szoktam, ez is a kifejezés, hogy vakok és gyengén látók is jól el tudják olvasni. Úgyhogy jöhet a kinyitás, a füst. És amit tetszik, amit láttok, kedves nézem, akkor lájkoljátok a videót, és iratkozzatok fel a csatornámra. Köszi szépen előre is. És jöhet a kitöltés. Ó, oh, yeah! De szép halvány színed van, kedves barátom. A disznótáp megteszi hatását. Sercegám rendesen a széndioxid benne. Halványsárga, szalmasárga, inkább a light lagerekre hajazó színvilága van a sörnek. Nem túl szénsavas. Durván egy másfél únyi fehéres színű hab, nem túl tömött, nem tartós, közepes bubikból épül fel. Hát gyerekek, ez idejegre még nagy durranási megjelenése, kinézetre, akár csak a doboz, illetve pedig a édeskés, émeütős, szirupos, cukros, gejl, kukoricás. A kukorica az minden tányomban, ez az édeskés íz. A íz, elnézést, illat, bocsánat, már félreveszek, megőrít ez a sör, hogy kóstoljuk meg egészségünkre. Ú, gyerekek, semleges, vizes, ízetlen, émeítős, édeskés kukoricadarás. A nyomokban sem tartalmaz a sörre emlékeztető ízeket, ám egy minimális komlós keserűséget vélek felfedezni, de is inkább nem ez a komlós, hanem inkább ez a gyógyszeres keserűség, ez a ilyen mű keserű íze van a sörnek. Hú, gyerekek, ez nagyon, nagyon nem adja magát, egy kicsit rátöltök nektek, hogy ti gyönyörködjetek el borsodi rettenetben, mert ez tényleg az sajnos. Nem is értem, hogy kiszedték a sima sörükből a kukoricadarát, a borsodiból. Most nem értem, na mindegy, ezt az ők tudják, gondolom ennek is a megfelelő üzletpolitikája. Amúgy ahogy néztem, a Lindensvárban nagyon sokan nem viszik ezeket a söröket, úgy unplugged a tömegben senkinél nem láttam. Kosárban a szokásos felhozatart vettem észre. Soproni, sima borsodi, Heineken, Löwenbräu, HB, de ezek a idézelvetéve újabb fajta németes beütésű nevű világos sörök, vagy lágersörök, kinek melyik esik jobban. Ezek úgy tűnik, hogy nem nagyon fogynak és mennek itt nálunk a boltokban. Ez van, kedves nézim. Ugye ez volt tehát a borsodi Velsenburger rettenetnek a sörtesztje, kedves nézim. És ne feledjétek, sörre fel, hisz inni kell! Szavaztok! Legközelebb újra jövök.